Petőfi Sándor, itt van az ősz, itt van újra. Itt van az ősz, itt van újra. S szép, mint mindig én nekem. Tudja Isten, hogy mi okból szeretem, de szeretem. Kiülök a dombtetőre, innen nézek szerte szét, s hallgatom a fák lehulló levelének lájneszét. Mosolyogva néz a földre a szelíd nap sugara, mint elalvó gyermekére néz a szerető anya. És valóban, ősszel a föld csak elalszik, nem hal meg. Szeméből is látszik, hogy csak álmos ő, de nem beteg. Levetette szép ruháit, csendesen levetkezett. Majd felöltözik, ha vírad reggele a kikelet. Aludjál hát szép természet, csak aludjál reggelig, s álmodj olyakat, amikben legnagyobb kedved telik. A Soproni Egyetem zöld egyetem és az innovatív megoldások híve. Ezt próbáltuk a kisfilmmel is közvetíteni, amit részben a Benedek Elek Pedagógiai Kar kertjében, részben a nemrég kialakított Edukaland stúdióban forgattunk. Az itt zajló foglalkozások, a legkisebbek építményei inspiráltak minket, és ennek nyomán főleg duplóval dolgoztunk. A háttér őszies hangulatát vöröses árnyalatú papírlapokkal igyekeztünk megteremteni, a lehulló faleveleket pedig klasszikus Lego elemekkel. A kontraszt véget az emberfigurákat fehéres-kékes árnyalatú ruhákban jelenítettük meg. Amire összességében törekedtünk, hogy egységbe hozzuk a természet harmóniáját, az irodalom élményszerűségét, annak újszerű interpretációját, a Legót.